A kormány kiemelten kezeli a nők munkaerőpiaci helyzetének javítását, ezt hangsúlyozták a péntek délutáni rendezvény előadói. A felelős miniszteri biztos szerint a legtöbb magyar nő számára a család és a biztos munka is fontos, ezért nekik rugalmas megoldásokat dolgoztak és dolgoznak ki. Amikor vissza akarunk menni, az is egy újrakezdés nagyon sokszor, hisz több év után megyünk vissza a kisgyermekek nevelése mellől, majd nem tekinthető egy újrakezdésnek ezt is. Fontos azt tudni, hogy most már a kutatások azt bizonyítják az elmúlt három évben minden kutatás, hogy a nők egyszerre akarják a foglalkoztathatóságukat is megtartani, és a család harmóniáját is. Tehát egyszerre szeretnének munkában is maradni, és a gyermekeiket is nevelni. Ezt nem lehet máshogy, csak rugalmas átmeneti megoldások használatával. A munkahelyvédelmi akcióterv, az első munkahelygarancia program és a rugalmas foglalkoztatás mind-mind olyan intézkedések, amelyek a hölgyek munkába állását vagy oda visszatérését segítik. A Parlament Foglalkoztatás és Munkaügyi Bizottságának alelnöke a Győrplusznak azt mondta, Magyarországon egyre több nő dolgozik, akár a család mellett is. Rugalmas foglalkoztatás tekintetében is jelentőset léptünk előre, hiszen az új munkatörvénykönyve biztosítja azt a lehetőséget, hogy azok az édesanyák, akik visszatérnek a kisgyerek mellől dolgozni, 3 éves korig részmunkaidőt kérhetnek a munkaadójuktól. Ez egy nagyon fontos intézkedés. Én azt gondolom, hogy amikor arról beszélünk, hogy közelíteni kéne a rugalmas foglalkoztatási formákhoz, az európai rugalmas foglalkoztatási formákhoz, ráadásul a jó rugalmas foglalkoztatási formákhoz, ez mindenképpen ezt jelenti. A nők átképzésére jó példa, hogy a győri Audi volt Nokia-s hölgyeket alkalmazott. Tavaly június óta már 99 nőt képeztek át, akik a járműgyárban keresik kenyerüket. Az Audi célja egyébként egybevág a kormány elképzeléseivel, miszerint legalább meg 3-szoroznák a jármű szereldében a női munkaerő létszámát.